van, ó a szobája, leng a szakálla, sárga telíze, piros alma aranya, két szarvas húzza, fölrepítette, gömbölyű zsákját, száz fele vitte, sárga telíze, piros alma aranya. Gyémántka, is várod már a Mikulás, hogy hozzon valamit a csizmádba? Igen, És mindet meg fogod enni? igen. Szereted a télapót? Igen, és kimosom éjjel a cipőre, és kirakom a ablakba. És mit hoz bele a Mikulás? Azt majd remélem, vagy megnézem. Megnézed? Igen, Látod, a Rubin elszaladt a cipőmosás előtt. Kimosod neki is a cipőjét? igen, Neki is hozzon a Mikulás valami? igen, de én kimosom. Én És te jó ügyesen. kisfiú voltál? Jó kisfiú voltam. Szereted az Urat? Igen, Mondjad, halleluja, amen! halleluja, ámen. Dicsőség az Úrnak! Dicsőség az Úrnak. Nézzél csak ide, kicsim. Küldj egy csókot neki. Imádom.